Sziasztok, én Greg vagyok, és ez itt az első saját videóm lenne, és én nem egy retardált torszülött vagyok, aki egy Razer Elektrával a feje helyett született, hanem ez egy unboxing videó lenne, ami ugye látjátok, egy Razer Elektra Play IT-ról vettem. Elnézést a minőség miatt, és lehet, hogy a hang is kicsit elcsúszik, de a webkamerámat meg még a fülest ugye most vettem, de a webkamerát még nem sikerült felújítsam. Na, akkor kezdődjön is el az unbox. Itt van, már leszettem az első, és inkább ilyen, hogy hívják, most mindegy. Igen, most először is valahogy így néz ki. Mármint még nem szedtem le mindent róla. Nem nagyon szeretem ezeket a csomagolásokat, semmilyen csomagolást nem szeretek. Oké, leoperáltam, sikerült. Itt még van valamilyen dolog. Nem már, amit most vettem. Itt az előző, mert sajnos, ami most rajtam, az már megélt páros is, és egy pár lábülést is, de erre jobban fogok vigyázni. Így is néz ki. Igen, így össze lehet csukni, mint a legtöbb Razer fülest. Majd szerintem mindent nem nagyon értek hozzá már, úgyhogy nem láttam mindet. Igen, már itt úgy, volt valami ilyesmi. Igen, itt van a matrica. Elnézést, most kicsit kitlakolt, mert gyorsan botogtam, igyekszek lassan. Razer matrica megvan. Megvan van. Itt most már azzal se vagyok tisztában, hogy melyik doboz hol volt, és kívülről láttam. Ez az, hogyan kell összerakni. Nem tudom, hogy ez milyen hosszúságú, de szerintem a leírásban le lesz írva, mert nagy valószínűséggel megtudom. Hogy géppel kicsikét elnyékolok egy kicsit, úgy látom, hogy nagyon az arcomba sütanak. Mindegy. Nem ez a lényeg. Igen, ide kell bedugni mindkettőt. Jól van. Ez. Nem kell. Oké. Egyik telefonban van, a másik meg gépbe. Oké. Akkor úgy látom, hogy ez van telefonhoz. Nem tudom, más fordítóval szól a kamera. Oké. Ez van géphez. Remélem, hogy jól dugtam be. Igen, jól dugtam be. Oké. Na, most egy kicsit leveszem a régit, szóval lehet, hogy halk leszek, de felpróbálom. Nincs ráírva, hogy valós vagyok. De itt van right. Ó,
eszméletlen jól szigeteli a hangos. Nos, akkor sziasztok, itt is lennék, már a Razer fülessel, és elnézést kérek a vágásért, csak felvettem egy videót, és utána már csak rizsáztam, és hülyeséget beszéltem, de mindegy is. Nem sokára letesztelem a fülest a Titanfall-al, hogyha a vágás előtt említettem már, akkor tudjátok, hogyha nem, akkor másodjára elmondtam, de mindegy, biztos, ami biztos. Na, úgy 10 másodperc múlva lesz a vágás, és utána már egy gameplayt fogtok látni, ami a Titanfallról szól. Szóval lehet, hogy most már másodjára vagy harmadjára mondtam el. Meg kellene szokjam. Na, így jobb. Na, akkor vágás. Nos, sziasztok, én Greg vagyok, és amint ígértem, a videónak lesz egy teszt része is, és mondtam, hogy Titanfallról lesz szó, de ezt nem gondoltam 5 percnél többre. Hát 5 perc. Azt mondtam, elég egy tesztnek, nagyon tiszták a hangok eddig, és nekem tetszik minden. Hát azért nem csak a füles miatt jó a játék, amiatt csak jobbak a hangok számomra, mert egyébként a játék alapból eszméletlenül. Ott vannak, ahogy látom. Hova mentek? Oda nem tudok, jó. Eszméletlenül jól megcsinálták ezt a partrészt. Hát eddig nem öltem semmit, sem akartam. Oké, egyet öltem, és én meg is haltam. Hát, most nem gondoltam, hogy ilyen hosszú gameplay nem sokára vége is lenne. Vagy nem is gameplay, csak lesz, ugye? Vége is lesz nem sokára. Hát az megölt rendesen. A partő része egyáltalán nem kopít semmit, hanem teljesen egyedi a játék. Jó van. Úgy titánt hallok. Lassú vagy, akkor nem kapsz kísérlét. Ez az ugrás nem annyira jött össze. Au! Hey, your Titan will be ready in 60 seconds. Én inkább nem vagyok tettelek. És haltam. Nem szabad kezdeni, inkább mozogni kell. És megint az egyet 5 jó kerül lettem. Let's step it up and show the IMC what we can do. Hát aztán nem sokára végig van a tesztek. Azt kell titenni. Lehívom a titánt, megyek vele, aztán végig is jön a tesztek szerintem. Tesztből nem tudok csinálni egy koraktár vagyást. Fölvillakodtam is. Ó, jön valaki. Elnézést, ugye béna vagyok kicsit. De nem sokat játszottam még ezt, mert DIT óta van meg a játék.
Mind for Titanfall. Nem akarom, hogy rámessen. Transferring control to pilot. Hiszen most nem egy ilyen pro gameplayt csinálok, hanem ez csak egy teszt először is, mindjárt is. De lényegében a tesztnek csak annyiról beszéltem, hogy nem lesz hosszú és vége is van mindjárt. Pont a feladatokat akartam meg. Oké, most fizelek egyet, hogy meghalok. És vége is kerül a teszt meg. We're in the lead. Keep it up, pilot. Eszméletlen jó hangok vannak. Ó, megöltek, hát kileltem és meg is haltam, tehát ennyi lett volna a teszt. Én Greg voltam. Sziasztok!